Meglepett, hogy gyertek közelebb. És ennyire magabiztos. Mert messze van. Örültem, hogy megmentett az akasztófától. Így, úgy, jó. Na, hembölgesd. Úgy. Tudta, hogy Móz rengeteg pénzt tart a bankban. Úgy. Tony és Gibson úgy döntöttek, hogy bankot rabolnak és elosztják a... Hembölögjé. De Haroldra is rám... Úgy. Még egy hömbölgést kérek. Mit tú? 32, 34. Hogy lehet 32-34? Az utolsó háromnál én szereztem pontot. Nézd, 24-32 volt. Te 6 pontot szereztél, én pedig 2. Így az állás 32-34. Számolj többet. Sakk. Te vagy a tökfej, kapd el. Hembölög. Meg van húzatva. Ez micsoda meglepetés. Maga mindig gyönyörű. Mit tú? Mit akarnak? És még harcias is. Ezt tetszik. Hova készül, kedvesem? Hát valahová. Nem merem fogadni, hogy oda. Várja. Elszédülsz, kisasszony. És megpróbálnak elépni. Elszédülsz. Azt hiszem, ostobaságot kikezdeni magával. De rendes. Bunyász. Szívességet teszek önnek. Bunyász van. Hihetetlen. Szívesen elviszem a bárkára Csakihoz. Ne? Azt nem akarom. Összebalhézott a szőnyeggel. Vagy beül a kocsinkba és elvisz Csakihoz, vagy a fiú megkötözik és betömöm a száját. Akkor csinálhat, így csinálhat. Mi alatt a barátja, Csaki? Fel alá járkál. Magát. Már rászédül már. Tisztára meghömbölíted ezt a macskát. Van benne valami, ami Igen? hátra visz. Jajjaj. Ne karmol. Nagyszerű. Köszönöm. Na, hembölög. Hembölög. Nem hiszem el, hogy elütötted a labdát. Mert hagytad? Eljöttek. 15 perccel korábban, de megjöttek. Hallanak engem? Na, olvasd ki. Soha nem ütötte el a labdát. Olvasd ki a könyvet. Úgy, olvasd ki. Ki az? Mit kézzel az élapó? Nyissa ki az ajtó! Úgy van. Madre zsarál, madre. Kicsit korán érkeztek. Így van, csúnya. Angel, Kis gombóc. Semmi. Angel, jelentkezz! Jó van, már ne baszogasd. Na, kisasszony. Te farka. Te farka. Csak baszogatja. Na jó van, kisasszony, nézz ide. Nem tudom, miről beszél. Nem aranyos, a kis ártatlan. Kis gombóc. A pénzt a hangár mögött. Kis gombóc. Most mihez kezdjük? Azt mondta, hogy ez az ő ügye. Csak gyalja Szia. A parancsot. Finom a szőnyeg. Jó van, örülök neki. Szőnyegtisztítás, a pénzzel teli tartályos paromságot. Tiszta bolond. Finom? Befognál. Kisasszony. Hiányzik a szőnyegvitamin? Csak azt mondhatom, amit tudok, oké? Örülök, hogy megtisztítod a szőnyegünket. Szép tiszta legyen. Jó? Szálakat szép egyenesre húzkod. Hogy? Jaj. Bunyász, kész. Rohadt kis okos tojás. Harc a szőnyeggel. Ezt még elintézem.
Na, ki nyer ma? Na. Jó van, Mircő, eleget produkáltad már magadat. Jó van, tiszta leszel. Tudja, fiam, a végén még hozzászokik a kötésekhez. Mircú! Figyel! Azt is megbánja, hogy találkoztunk. Meglátjuk, hogy szabadul ki.